A matek valahogy senkinek sem a kedvenc tantárgya, és ez alól már én sem vagyok kivétel. Általánosban szerettem a matekot, viszonylag jó is voltam belőle, a tanárok is szimpatikusak voltak. Segítettek ahol kellett, illetve jól tartották az órát. De valami megváltozott a tavaly évben, amikor 11-es lettem, és azóta gyűlölöm a matekot. Sziasztok! Elérkeztünk egy újabb animált vlogszerűséghez, ami egy sulis sztori lenne. Vágjunk is bele! Ahogy említettem, általánosban nem is volt olyan problémám a matekkal. Az anyagokat megértettem, a tanárokkal jobban voltam, szinte nem is volt 3-asnál rossz szövegem, és viszonylag könnyen tanuló típus vagyok, tehát nem kell órákat tanulnom, hogy megértsem az anyagot. Ezért nem is fektettem le túl sok energiát, mégis meg tudtam érteni az anyagot. Ez természetesen tanárfüggő, hogy kinél tudod jobban megtanulni az anyagot, kinél kevésbé, és kinél egyáltalán nem. A matek felvételém igazából nem lett olyan túl jó, ez betudható annak is, hogy az eredmények átlaga nagyon lent volt, mert túl nehéz volt az akkori évi felvételi, de hát na. A 8-os matek tanárom úgy engedett el, hogy bízott bennem, hogy a középiskolai matekanyagot is nagyon jól meg fogom tudni tanulni, mint az általános iskolait. Legalábbis a 7.-8. évfolyamos anyagot, mert akkor ő volt a matek tanárom. Amint 9. osztályba léptem, megnyugodtam, ugyanis az OFÖM-et kaptam meg matek tanárnak, akit már ismertem, és viszonylag jól is adta le az anyagot. Ezért általában 3-as, 4-es, 5-ös dolgozatokat írtam. Hazudnék, ha azt mondanám, hogy nem írtam 2-es vagy 1-es dolgozatot, de azért az átlag az mégiscsak a 3-as, 4-es, 5-ös volt. Az évet ilyenkor amúgy 4-essel zártam, ami egy viszonylag jó arány középiskolához képest. Hozzáteszem, ez egy gimnázium, szóval nem szakközépiskoláról van szó. 10. osztályban új matek tanárt kaptunk, annak ellenére, hogy eredetileg az OFÖM maradt volna. Itt kezdődtek már a bajok. A személyiségével nem volt gond, ő is nagyon kedves volt velem, de nem tudta olyan jól leadni az anyagot, ezért a jegyeimen is meglátszott, hogy más tanárt kaptam. De jött a 11. Tudjátok, ebben az évben hány matek tanárom volt? 4! És akkor most sorba mennék, a legelsővel, egyben a legdurvábbal kezdenék. Nevet nem szeretnék említeni, de ez a tanár olyan mély nyomokat hagyott bennem, hogy konkrét PTSD-m van, ha még a mai napig is megemlítik nekem. Folyamatosan bunkó volt velünk, az emelt anyagot tanította, majd ezt kérte rajtunk számon. Így persze mindenki bukásra állt fél évkor. Aztán a nálunk lévő tantestület elküldte ezt a tanárt, és jött helyette egy nagyon szimpatikus néni. Egy hatalmas kő esett le a szívemről, ugyanis az első órában tudtam, hogy ő lesz az a tanár, aki megérteti velem a 11-es anyagot. De viszont januárban bemegyek a suliba, és az OFÖM bejelenti. A matek tanár felmondott, hamarosan jön az új. Mondom, ezt nem hiszem el. Remélem jobb jön. Hát, nem. Rosszabb jött. Konkrét annyira rossz, hogy az igazgatónak közbe kellett avatkozni, hiszen ő is matek tanár, és konkrét egy órán 2 matek tanár is oktatott minket. És ha ez nem lett volna elég, akkor évvégén volt egy kis érettségi, amire 400%-os jegyet kapunk. Szerencsére a helyzetre való tekintettel ezt csak 200%-os jegynek írták be, de azért ez az év teljes kényszenvedés volt nekünk. Nektek már voltak olyan tanáraitok, akik miatt megutáltátok a tantárgyat? Írjátok meg kommentben, és legyen szép napotok! Sziasztok!